Szóval a térkő így kapcsolódik egymáshoz, és ezzel gyakorlatilag megoldottuk azt a problémát, hogy a kő függőleges irányba egyáltalán nem tud elmozdulni. Tehát amikor egy követ ki akarok emelni középről, nem tudom, legyen mondjuk ez a kő, ezt én fölfele meg akarom emelni, akkor ugye ez nem tud elmozdulni, mert kapcsolódik ehhez a kettőhöz, illetve kapcsolódik ehhez a másik kettőhöz. Igen ám, de hogyha én ezt emelem, ez is emelkedik, akkor ez a kő viszont kapcsolódik ehhez, ami meg kapcsolódik ide, és így tovább. Tehát ha én egyetlen követ ki akarok majd emelni ebből az új térkőből, akkor gyakorlatilag egy ilyen fél-háromnegyed négyzetméter, talán 1 négyzetméteres felület is egyszerre akarna megemelkedni. De ez természetesen nem csak fölfele, ez lefele is így van. Na most ennek az a következménye, hogyha véletlen mégis valahol süllyed egy kicsit az alap, akkor ezek a kövek egyrészt tartják egymást, másrészt pedig egymástól nem tudnak elmozdulni, tehát semmiképp nem lesznek ilyen kis fogak. Tehát az nem tud kialakulni, hogy mondjuk a kőnek ez a sarka, mondjuk ami itt van, ez mit tudom én, egy pár milliméterre mondjuk kijebb áll ettől vagy ettől, ez csak együtt tud mozogni. Na, szóval ez az a térkő, amin az utóbbi időben dolgoztunk, és hát most itthon a garázsba csinálom nektek ezt a kis videót, mert ott kint már nagyon hideg van, és semmi kedvem nem volt a 0 fokba, meg a mínuszokba ott kint videózgatni. Mit szóltok hozzá, hogy tetszik? De az ára, a slusszpoén, az majd egy kicsit később jön, mert a kalkulációkat még csináljuk. Egy biztos, nem lesz versenytársa a piacon árba.